Na helló srácok, ez egy ilyen gyors kis videócska lesz. Vettem 1650 forintért egy ilyen bluetoothos kis hangfalat. Már egyet vettem, illetve kettőt vettem egyszerre, a másikat már több mint egy éve használom, ezt most jutottam idáig, mert nekiadtam apámnak azt, amit megjavítottam, mondom, nekem még úgy is van egy, valószínű ugyanaz a baja ennek is, mint a másiknak volt. Mutatom egyébként, hogy van benne ilyen kis passzív membrán is, meg minden lópikula, meg egyébként ahhoz képest, hogy milyen ratyi rambó a téma, egy egész korrekt kis hangszóró van benne, hát túl nagyot nem kell tőle válni, szóval nem lesz egy JBL hangzás, de ez van, és a másiknak is aksi baja volt, és hát ennyiért vettem egyébként 1650 forintért, és a raktárban, amikor zenét hallgatok, meg mikor a Ford Transit-tal megyek Szegedre, akkor azt hallgatom benne, mert abban nincsen semmiféle hangrendszer. Ez a tipik CF kártya, USB, mondjuk a másikban volt FM rádió is, bár sosem használtam, de pont azt tetszett meg apámnak, hogy van benne FM rádió. Hát ez mit ígér? Hogy tudok CD-t lejátszani, azt majd megnézzük. Lehet vele telefonálni, a másikkal azt nem lehetett. Van benne Bluetooth, szerintem ez azt jelenti. Lehet pendrive, meg mi a fene, hogy hívják, SD kártyáról is lehet játszani. És akkor itt hazudik, hogy... több mint 10 méter vezeték nélküli távolság. Azt mondja... mit tudom én, 3 watt, 2x 1200 milliamperes batéria, hát ez gyakorlatilag most a nullával egyenlő. 4 ohm, 3 zac, 80-tól 15 kHz, 64 GB-os maximum bővíthetőség. És ugyanaz volt a másiknak is a baja, hogy bár eleve halott volt benne az aksi, és akkor én itt korábban összeraktam egy ilyen 12 voltos pakkot magamnak, amit aztán nem használtam fel semmire, úgyhogy most megmérem, hogy melyikben van a legtöbb maradék feszültség, és amelyikben a legtöbb van, azt jónak vélem, és akkor így egy páros cellát, a másikban is így egy páros cellát tettem bele, és nagyjából egy hétig bírja úgy, hogy nincs kikapcsolva, mert ugye ez ilyen kikapcsolókás, szóval bekapcsolva hagytam a műhelybe, a raktárba, és másnap mikor mentem, csak hallottam, hogy tidin, rácsatlakozott a telefonom. Annak egy nagy hátránya volt, hogy mindahányszor bekapcsoltad, iszonyatosan hangosan elkezdte nyomni ezt a tipik kínai dumát. Power on. Na, az nem ezt nyomta, hogy power on, hanem ez a tukutú, tudjátok, ez a JBL hamisítvány hang. És iszonyatosan hangos, hát full kaxin, ami kifért belőle, úgy nyomta, szóval azt este nem kell bekapcsolni, hogy na most hallgatok róla egy kis zenét halkan, mert még a holtak is felkeltek rá. Akkor mérjük meg, hogy ezek közül itt miben maradt a legtöbb dele, és azt fogjuk felhasználni. Itt ezt már megmértem, hogy maga a töltő elektronika az... nem tudom, látjátok a műszert, látjátok itt? Megvan a 4,5 volt, de amint lehúzom róla a táptyúkbelet, így ez meg is szűnik, és az aksi ez lehetetlen feltölteni. Közben itt a háttérben meg telepedik végre ez a kis PC, megtaláltam a megfelelő Windows verziót, ami fut is rajta. Talán menni fog rajta az FS is, mint a Freestyler. Csak most megint újra kell rakjam, mert most még megsérült rajta valami, és dupla lapozó fájlt hozott létre, már az érintő kijelző is működött, de most valamiért meghűlt, hogy csak a jobb klik megy, na mindegy. És ugye két aksit párhuzamba lehet kötni, ezzel nincsen semmi gond, persze ideális esetben akkor lehet párhuzamba kötni, hogyha azok az akuk párban vannak. 4,4. 4,8, hát ez a legjobb cella páros, úgyhogy ezt én így fogom. És ezt innen így letépem. Hát ez most megint ilyen parasztjavítás lesz, gyerekek, mert nem akarok túl sok időt fecsérelni.
És akkor ezt ugye, ez így egy párhuzamos cella, plusz-minusz. Fogom ide, mindjárt beletaknyolom egy ragasztópisztolyjal, azt annyi. Ez itt kutyát nem fog zavarni, hely van benn bőven, úgyhogy teljesen jó. És mondom, kurva sokat kibírt, legalábbis a másik, az mondom, egy hetet simán úgy otthagytam a műhelybe, hogy éjszakánként nem kapcsoltam ki, hanem úgy hagytam, hadd menjen. De egy próbát teszünk, hogy ez volt a problémája, hogy ez fel van töltve, ez az aksi. Ezt most ide rácsatolom, akkor működik is a sztori. Úgyhogy valószínű ez így menni fog. A másik az fekete volt, megmondom egy picit más, de iszonyatosan szeretem, mert ez is ilyen, hát viszonylag gumis, a másik az full gumiból volt, az ilyen, nem tudom, ilyen strapa hangfa volt, az esett kelt, az kapott a pofájára. Rendesen. És bírta a strapát. Jó hangos is volt, meg egész korrekt hangja volt. Még korábban összehasonlítottam ezeket, talán ennek kevesebb a magasa. Szerintem köszönhető ez ennek, hogy ez itt így ennyire le van zárva, de egyébként szívem szerint ezt itt ki is csipkedném, és lehet, hogy meg is teszem. Méghozzá megmondom nektek, hogy miért. Egyrészt, hogy kurva sok hangot lefog, másrészt, meg a magas hangot iszonyatosan lefogja, úgyhogy ezt most meg is teszem, mert teljesen tök fölösleges az bele. És egyébként, hogyha akarjátok látni, ennyi egy bluetoothos hangfal, egy JBL-ben sincs más, pontosan ugyanennyi van abban is. Nem fog látszódni, hogy az ott OKDQ ki van vágva, ugyanis ez az eleje. És ha ezt ide ráteszem, hát jó, most látszódik, mert ugye átszűrődik rajta fény, de így már nem fog látszódni. És ezért engem ez nem is érdekel, de az sok hangot le is fog, meg mondom a magasat, valószínű a magasat azt iszonyatosan visszafogja. Bocsássatok meg nekem, hogy itt közben ezzel is foglalatoskodok, de körülbelül 2,5 óra, mire fölmászik rá egy Windows, és szeretném, hogyha ezt estére már letudnám. Több napja már, nagyon sok napja ezzel foglalkozok, hogy ezt közben persze erről is készül videó, és nagyon, az nagyon macerás. És akkor mi lenne, hogyha megfognánk ezt, és így kicsipkedném, vagy sőt, tudok jobbat, hogy talán még mesteresebb is lesz, ha fogok egy ilyen remekbe szabott körkiszúró készletet, és egyel kisebbel, mondjuk egy ilyennel, ezt így kivágom, mert ugyanis semmi probléma nincs, mert ha megnézitek, ha beleláttok, ugye ide fekszik föl a hangszóró, tehát ott van hely bőven, ahol fel tud feküdni. Ez jóval kisebb, és akkor nem vesztünk semmit igazándiból, csak nyerünk hangerőt is, meg magasat. Mert egyébként a másikban is ugyanez volt a bele, ugyanaz, echte ugyanez volt. Csak annak nem volt ilyen rácsos az eleje. Ezt nem is tudom, ezt miért kellett ilyen rácsosra csinálni. Hát így tudta, gondolom, a legkönnyebben kiokádni a fröccsöntőgép magából. De én ezt most megváltoztatom. Önkényesen. Átszabjuk a sztorit. De mielőtt mind a kettőt kivágnám, kivágjuk csak az egyiket, és meg fogjuk hallgatni, hogy van-e változás. Mert engem ez érdekel, hogy én vagyok csak ilyen ketyere, hogy egyébként tényleg igazat mondok, mert amúgy nem mindent kell ám elhinni, amit én mondok, mert egyrésztről nem vagyok hülye, hogy mindent tudjak. Egy. Kettő, meg van, amikor én is rosszul mondok dolgokat. Van, hogy azért, mert rosszul tudom, meg van, hogy azért, mert rosszul emlékszem. És ezért nem feltétlenül kell mindent elhinni.
most lehet, hogy momentán kicsit félre fúrtam. Mert hogy megközöltem itt a legközépső lukat, csak szerintem elmászott. Na hát annyi baj legyen. Most igazándiból ez engem nem különösebben izgat, mert hogy gyakorlati jelentősége nincs a dolognak. Visszarakjuk eztet ide bele. Ígyeni. Eztet. Ezt így kell mondani, eztet. Így. Adunk neki távot, és már abból ki fog derülni, hogy van-e változás, hogy mondja a kis mondókáját. Látjátok is, ennyi igazándiból kiszabadult a hangszóró. Power on. The Bluetooth device is ready to help. Mennyi a különbség, baszki. Atya úristen, már ezen a rossz minőségű szövegen lehetett hallani. Úgyhogy nem is vergődök vele, már vágom is ki a következőt is. Nyilván a fizika nem tudja meghazudtolni önmagát, hiszen a magas hangoknak hely kell, ahol kijön, itt meg ugye nincsen hely. Úgyhogy már vágom is ki a következő oldalt. Így, mi? Percig se aggódunk semmin. Némileg ezt így lesorjázok. Mégse legyen már ennyire ganés. Kicsit így megreszelgetjük, de csak a látszat kedvéért. Mert hogy ez egy ilyen tényleg low budget sztori. Azt hiszem már így is több energiát fektettem bele, mint amennyit az érdemel. Mert hogy ezzel nagyon semmi tervem nincs, csak tényleg ilyen üvölcsön, minél hangosabb legyen, tudjam kint a raktárba hallgatni. Gyakorlatilag itt a minőség az nem említhető egy lapon ezzel a hangfallal. Na mindig valamennyit, ha ez már javít rajta, mert a magas átvitel az tényleg borzadály volt. Na. Ígyni. De mondom, ez nem fog látszódni egyáltalán, szóval emiatt egy percig sem szabad aggódni, és nem is kell. Szépen visszajönnek bele a szubbrutál nyomaték szabályzó wooferek. Hogy van ez? Így. Szubbrutál nyomaték szabályzó woofer. Vágod, amit mondok? Igeni. Ezt akkor megónozzuk ezt a két vezetéket, hogy könnyű legyen ráforrasztani, megcínezzük, ahogy a szakemberek szokták mondani. Megcínezzük. És ha nem sikerül elsőre, akkor jön a mondóka, hogy cínezd újra, cínezd újra. Ez itt a plusz oldala, szépen ide taknyoljuk. Hát itt de szuper! Percig se nézzük, hogy tönkre megy a cella, vagy nem. Ennyi idő alatt nem ment tönkre. Egyszer nem is fog ez már tönkre menni. Már több éve ott van lerakva. Töltés nélkül. És ezt így fogom, majd szépen így ide beletaknyolom. Így.
Megnézem persze, hogy a hátulja az reál félre. Mert itt van benne ez a lófasz jóskaság. Ó, sima ügy. Egy percig se kell aggódni. Tesszük vissza a gombját. Hogyan van ez? Ja, így. Ej, de fasza lesz ezt visszarakni. Így, Jani. Vissza a polen. Ez itt biztos fontos ide ez a ragasztó, mert itt le van akusztikusan zárva. Nehogy gond legyen belőle. Na, bemelegítem a ragasztópisztolyt, és akkor mehet bele vissza a cuccos. Na, az a helyzet, hogy felmelegedett a ragasztópisztolyom. És... hát semmi extra. Jó, telinyomom itt ezt a részét. Na, most pont fekete prutymó van benne, mert valami feketét taknyoltam. Így látjátok, ott úgy szépen elterül benne. Ezt még így ide elhúzom. Kap ide is egy kicsit. De hát úgyis ez az alja, szóval ez mindig lefele fog állni. Na, pont ki is hagytam. Semmi pánik. Van itt még, ahonnan ez jött. Azt akkor küldünk még bele egy kis takonyágyút. Nem túl sokat, mert ugye a passzív membrán az ide fog kerülni. És nem akarom, hogy felfeküdjön rá. Ezt így megtartom, amíg megköt. Azt akkor ennyi. Ennyit szerintem megér ez a 1500 forint, meg valami laptopokból bontottam ezt a két akut. Azt gondolom, hogy akármilyen fostartályul is szól, ennyi pénzt megér. Hogy legyen egy bluetoothos hangfal, főleg, hogyha tényleg nem vagy egy wide fülű, csak tényleg arra kell, hogy mit tudom én. Legtöbbször egyébként podcasteket hallgatok, meg ismeretterjesztő műsort, meg szóval szövegre kell. Néha dübörögtetek, rajta zenét is, de az nem jellemző, inkább mondom, podcasteket hallgatok, arra meg hibátlan. Na jó, azt gondolom, hogy ezt én késznek tekintem. Igazándiból még... nem megkötött az ma annyira, meg ha nem, nem is érdekel. Ezt most ide belerakom, még lágy a ragasztó, úgyhogy meg tudom nézni, hogy útba lesz-e. Egy picit belefekszik. Egy picit érzem, hogy belefekszik a ragasztóba, de semmi probléma. Legalább az is oda tartja. Ez a panel meg miért áll ilyen csehül benne? Itt ilyen fejedén áll benne ez a bluetooth-os modul. Ja, a tetején nem volt jó. Így, né? Ha belerakjuk a csavarjét, azt annyi. Csak egy picit itt feszes lett a dolog. A végre. Egy picit vastag lett a ragasztó, de semmi baj. Legalább nem fog zörögni a burkolat. A másiknak volt egy ilyen hülye hibája, hogy a passzív membrán miatt zörgött a burkolat, és ezerszer szétszettem, és hogyha halkan hallgattad, és mondjuk jól felemelted az alacsony frekvenciákat, akkor zavaró volt ez a zörgés. Ugye, mert a hangerő nem vitte el a zörgést, ezért az zavaró volt. Na mindegy, ennek feszül annyira a burkolat emiatt, a ragasztó miatt. Most ezért persze megkövezhettek, de mondom,
ebbe semmi nagy firnás nincsen. Ez ennyi. Ennyi és nem több. Ide tettem, csavartnám. Remélem ez is be fog férni a tranzitba oda. Előre van egy ilyen kis tároló rekesz, bár ilyen forma, még a doboza is egy forma. Csak más színű eszköz van rajta. És akkor tudok zenét hallgatni, mert abban a tranzitban vele járok Szegedre néha. Havonta kétszer talán, abban nincsen fejegység. Na. Power on. The Bluetooth device is ready to pair. Ez zörög ez a hangszóró benne, de miért? Lökjünk rá valami hangot. Kéne egy jack-jack kábel. Na nem tudom, hogy fogom átadni nektek ezt, hogy hogyan szól. Megpróbálok ilyen no copyright-os muzsikákat ide belökni, és ezt meg így megnézzük. De mint mondtam, semmi hangja nincs. Redemption, honesty is a one way. Nézzük meg egy frekvencia átmenetet, hogy hánytól hány hercig nem ad át. Mindjárt elindítok egy Abletont, és akkor annak használjuk a frekvencia generátorját. Közben megjött a kisfiú a kiskocsijával. Megtalálta a traverse oszlopot. Na. Pisti, azt ne csináld, légy szíves. Köszi. Azt mondja, hogy test tone. Induljunk 20 kHz-ről. Egy árva hang nem jön ki belőle. Azért nem jön ki belőle, mert... Ezért? Hát ugye 15K-nál már döglődik. Zörög, mondom, mi az Isten? 83 Hz, mit ígérte a doboz? Azt ígérte a doboz, hogy 80 Hz-től 15 kHz. Igen, akkor nem hazudott. Hát mély hang nem jön ki belőle. Még talán ez az 50 Hz. Szívem szerintem úgy itt is kivágnám a picsába ezt a passzív membránt, mert le van zárva ez is, látjátok, alig van helye kijönni a hangnak. Remeg az egész. Na és mi van akkor, hogy én ezt fogom? És kielkúzom úgy, ahogy én szeretném. Elindítjuk ezt a zenét. Hát lehet hallani a csőben közép. Kiemelünk itt, ugye látszódik, hogy... Hát nem is kell itt 10 Hz. Jaj, lekapcsoljuk. Elég 20 Hz-től emelni. Don't be like
tényleg ott kezd el dolgozni, 80. Itt jön meg a hangja, halljátok? 100-200 Hz között. Dobunk rá egy kis magasat. Figyelj, kikapcs, bekapcs. Kapcsol. Bekapcsol. Kikapcsolva, bekapcsolva. Ki lehet éppen elkúzni. Bekapcsolom. Egész tűrhető, kikapcsolom. Botrányos. A másik jobban szólt, sokkal jobban szólt. Gyerekek, 1500 forintért ennyi jár. Mondom, egyébként a másik az jobban szólt, az sokkal jobban szólt. Ezzel nem tudom, mi a pöcs van, hogy ilyen szarú szó. Hát ez ennyit tud. Este csak menni, menni, jaj, de muszáj menni. Rá elkúzok egyet. Ebbe bekapcsolom. Bezseg a vére, kéne valamit tenni. Hú, de baba a gácsi, kell lesz nekem este, de holnap egy másik vár rá. Na meg az éjszakai élet, a bárpultnál babám, meg viszkit kikérek, én nem a... Na jó, nem kínzom tovább. Ennyit tudna, gyerekek. The Bluetooth device is ready to pair. Ketyere. Arra, hogy a raktárba üvöltessem rajta a nótál mérit, arra kiváló lesz. Itt meg nem tudom, hanyadjára telepedik föl egy Windows 7 erre a kis gépre. Ebbe kell tegyek egy ventilátort, mert iszonyatosan felforrósodik az egész fémkeret, szóval ezzel is majd még lesz egy kis teendő.